Kezdjük előről. Szeretettel köszöntelek benneteket. Palavics Józsefnek hívnak, hogyha valaki nem ismer, és örülök, hogy eljöttetek a találkozott André és Mérien, most azt hiszem harmadszor vannak itt közöttünk, ő fogja megosztani az, ami a szívén van. Mondtam neki, hogy azért adjon címeket az előadásnának, de ahogy ismerjük őt, úgyis mindig arról fog beszélni, hogy kik vagyunk Krisztusban, mint az élet testére, de ennek a mai estének az a címe, hogy a feltámadott élet. Tehát, hogy ez ami teljesen szorongatja az ő belsőjét, és itt és most, igen, majd ilyeneket fog mondani, de elindítjuk a hangrögzítő berendezéseket is. És először Mérien megkérem őt, hogy énekeljen az énekei közül. Legelőször imádkozunk. Uram, hálát adunk te neked, hogy itt lehetünk, és köszönjük, Uram, hogy fedetlen arccal nézhetünk téged. És amikor téged nézünk, akkor látjuk azt, hogy olyanok lettünk, amilyen te vagy. Hálát adok neked ezért. Köszönöm, Uram, hogy te meg tudod nyitni mindnyájunknak a bensőjét, a szívét, a megértését, hogy azt lássuk, amit te látsz, Uram. Kérlek téged ezért, drága Szentlélek, hogy lássuk, hogy mennyire közel vagyunk hozzád, meg te mi hozzánk. Jézus Krisztus nevében. Ámen. Amen. Yes. Yes, I just make a short open line praying. See you good sense as you Yes. Hello. And that's all I can say. So good to be with you. Thank you for this privilege to share with you. Nagyon jó itt lenni veletek, és ez egy ilyen megtiszteltetés, hogy együtt lehetünk, és így megosztjuk, ami bennünk van. Caused me to see in your light, O God, that one has died for all. And if one has died for all, my God, surely all have died. So surely all have died. And even the darkness is as light to you. The night shines as the day. Darkness and light are both alike to you. You've dawned your eternal day. You have dawned your eternal day. And the path of the righteous like the rising sun, shining brighter to the perfect day. Who needs the moon by night, the sun by day? You are our eternal light, oh God. You are our eternal light. And not of ourselves are we adequate to communicate your love. But of God are we in Christ, epistles of His grace. We are epistles of your grace. And the path of the righteous like the rising sun, shining brighter to the perfect day. Who needs the moon by night, the sun by day? You are our eternal light, oh God. You are our eternal light. You caused me to see in your light, oh God. You've caused me to see in your light. Thank you. We are so excited to be with you here this evening. Nagyon örülök, hogy itt lehetünk veletek, izgatottak vagyunk.
somebody asked me when we met them this evening, are you going to tell us a little bit more about yourself? Hogy valaki itt amikor itt beszélgettünk az elején, akkor azt mondta, hogy azt kérdezte, hogy rólad beszélünk többet. And I thought, no, there's a much more interesting subject. I would love to tell you a little bit more about yourself. Ja, igen, hogy beszélnél magadról többet, és akkor mondta az André, hogy nem, ennél sokkal érdekesebb dolog, hogy beszélnél rólad. I'm so glad that Jesus Christ came as the light that enlightens every man. Tehát, hogy amikor Jézus eljött, úgy mint egy világosság, ami megvilágít minden ember. He came to reveal your true identity. Ő azért jött, hogy kijelentse a te eredeti valódat, aki te vagy. God didn't just become man to show off and entertain us. Tehát nem csak, hogy eljött, mint egy ember, hogy így megjelenjen és szórakoztasson bennünket. He came to redeem, to awaken his image and likeness in man. Azért jött, hogy megmentse bennünket, helyreállítson bennünket, visszaállítsa az emberben az Istennek a képét, meg a hasonlóságát. You know, the context in which Jesus reveals himself is so significant. Az az összefüggés, amiben Jézus kijelenti magát, ez nagyon fontos. Now, these scriptures have been misunderstood by many people throughout many ages. Tehát az igét nagyon könnyen, rengeteg ember nagyon sok korban félreértették. Many people were persecuted and murdered based on somebody else's interpretation of the scriptures. Nagyon sok ember üldöztek és megöltek azért valaki másnak a Biblia értelmezése miatt. Many crimes were committed in the name of God. Nagyon sok bűntényt követtek el Istennek a nevében. And so God comes himself in the person of Christ Jesus to interpret his thought for us in such a way that there can be no misunderstanding. Tehát Isten eljött közénk egy emberi formában, hogy értelmezze, lefordítsa számunkra azt az ő eredeti gondolatát, hogy senki ezt ne értse félre többé. So I want to quickly just go through some of the cultural understandings and philosophies in the time in which Christ lived to give you the context. Tehát most így gyorsan szeretnénk végigmenni azon a ilyen korokon, időszakokon, ami hatással volt arra, hogy hogyan értelmeztük az igét. And we'll start off just quickly with the Greek and Roman philosophies. We read about it in Acts 17. Először kezdjük az Abcser 17-ben az a görög filozófiával. It's Epicureanism and Stoicism. Igen, tehát az epikúreusok és a sztoikusok, azok voltak ott. Now, Epicureanism, what they believed is in the state of absolute bliss and peace. Tehát amit az epikúreusok hittek, ez egy olyan állapot, amelyik egy ilyen tökéletes, teljes békességnek az állapot. And they said to attain this state of absolute peace, you need to have no pain in body and no worry of mind. Tehát ahhoz, hogy ebbe az állapotba be tudjál lépni, két dolog kellett, hogy semmiféle fájdalom, illetve semmiféle aggodalom a testedben és aggodalom az elmédben nem szabad. And they said the closest that a man will ever get to this state is to die. Ja, Yes. tehát az az állapotól az ember ehhez a legközelebb tudott lenni, az, amikor meghalt az ember. But then they started philosophizing like, what is the gods like then? Because they believed that the gods are in this state of absolute serenity. És akkor ezek kezdtek filozofálni, és akkor eljutottak oda, hogy ugye az Isten lehet ebben az állapotban, ebben a tökéletes They nyugalomban. said the only way for the gods to have peace is if they totally detached from our problems and from our pain. Tehát Isten ezt az állapotot úgy tudja elérni, ezt a teljes nyugalom állapotát, hogy teljesen érintetlenül távol tartja magát az összes fájdalmunktól és az összes bajuktól. So they believed in gods who was totally unconcerned with your pain and your trouble. Whether you had prosperity or whether you had pain, they did not care.
Tehát, hogy így eljutottak oda egy olyan istenképbe, egy olyan isteneket imádtak, akit egyáltalán nem érdekelte a te problémát. Gazdag vagy szegény vagy, őket nem érdekelte. Tehát teljesen nyugiba voltak. Because if they cared, they would lose their peace and they would go out of their state of serenity. Mivel, hogyha ők gondoskodtak volna az emberről, akkor elveszítették volna ezt a békesség állapotukat, és ilyen zavarba kerültek volna. The Stoicism took it one step further. A sztoikusok egy lépéssel tovább mentek, And they said, it's not that God doesn't care, God cannot care, because God is not a person. tehát ők már odájutottak, hogy nem arról van szó, hogy Isten gondoskodik vagy nem, hanem Isten nem képes arra, hogy gondoskodjon, mert ő He's not a ő person. nem egy személy. He's just a logic, a power. Ő csak egy gondolat, egy hatalom, egy erő. So for a person who's got a hurting heart, I don't know what is worse, a God who does not care or a God who cannot care. Tehát egy olyan személynek, akinek meg van sérülve a szíve, nem tudom, hogy mi a jó. Egy olyan Isten, aki nem akar gondoskodni, vagy egy olyan Isten, aki nem képes gondoskodni. So let me give you the other context, the Jewish context. Hadd mutassa meg most egy másik kontextus, a zsidó kontextus. Now God obviously revealed himself to Israel, the Tehát Jewish Isten nation. nyilvánvalóan kijelentette magát Izraelnek, a zsidó népnek. But they took parts of that revelation and developed it way beyond what God intended to say. Tehát, és ugye csak egy kis részét vették ennek a kijelentésnek, de ők ezt tovább fejlesztették túl azon, ahogy ezt Isten gondolta volna, vagy akarta. For instance, if I have to summarize the doctrine of God in the time of Christ, it would be by the word holiness. Tehát, hogyha összefoglalni szeretném a doktrinának a lényegét a Jézus idejében, akkor a szentség ebben a szóban lehetne egy szóba összefoglalni, mi volt a lényege. And for them, holiness meant that God is completely, totally other, different from us. Tehát úgy lehetne az ő gondolkozásukban definiálni a szentséget, hogy Isten egy teljesen más, különböző, mint mi, vagy tőlük eltérő nagyon. And this doctrine had certain consequences. One of the consequences was that to have contact with God or to meet with Him was inconceivable, impossible. Igen. Tehát ugye ennek a logikának az első következménye az, hogy egyáltalán kapcsolatba kerülni Istennel, ez lehetetlen. Ez megérthetetlen, felfoghatatlan, elképzelhetetlen. And so, for instance, in the Old Testament, in Deuteronomy 5, it quite clearly says that God gave Moses the law directly, face to face. It was God. Az 5 Mózes 5-ben teljesen nyilvánvalóan mondja, hogy Isten szemtől szembe Mózesnek adta a törvényt. But they started developing doctrines of angels and intermediaries to such an extent that by the New Testament times, we read on more than one occasion that they say it was actually angels that gave them. Tehát a zsidók ezt a kijelentést egészen odáig agyalták és odáig fejlesztették, hogy az új szövetségben már nem egy esetben arról beszélnek, hogy angyalokon keresztül, vagy ilyen másik közbenjárókon keresztül adatott a törvény. Because their doctrine of God's holiness made it unthinkable that He could face us personally. Igen, mivel az Istenről alkotott elképzelésük annyira elképzelhetetlenné tette azt, hogy ők Istennel egyáltalán szemtől szembe találkozhassanak, hogy még az Isten is átangyalosították. Now the fact that God's so unknowable also had another consequence. He became completely unpredictable. Tehát azáltal, hogy Isten egy ilyen teljesen megismerhetetlen, eznek egy másik következménye is lett, hogy teljesen kiszámíthatatlanná vált az Isten. You did not know what He was going to do next or why. Tehát lehetetlenség tudni az, hogy mi lesz a következő, amit tenni fog. You know, there's that scripture in the Old Testament, beautiful scripture that says, He's the potter, you're the clay. And He can make the pot and break it, make it again. It's all up to Him. You've got no choice. Tehát ugye az Ószövetségben ez, hogy ő a fazekas, és ott az agya, meggyúrja, nem tetszik neki, félrelobja. Újra veszi, megcsinálja, félrelobja. Tehát gyakorlatilag nincs választási lehetősége. And so God became, in the Jewish concept, this completely holy, other, totally different being.
Tehát ugye a zsidó gondolkozásban Istenről való elképzelés egy teljesen szent, teljesen távoli, megismerhetetlen valaki. But it had another, the third consequence, was God did not just separate himself from sin and from sinners. He was so against sin that he would pursue the sinner to destroy them. Tehát, hogy a harmadik ilyen következtetés ebből az, hogy Isten teljesen eltávolodott az embertől, a bűntől és a bűnös embertől is, annyira, hogy meg akarja győzni, hogy pusztuljon el. Tehát annyira szent, nem, hogy a bűnt. Így van. Elpusztítja. He's not just meg van győződve. he's running after you. Igen, tehát meg van győződve arra, hogy el is kell pusztítania a bűnös. Minden rohan érte, hogy ezt elpusztítsa. Yes. Mágiára. So in the midst, In the fire. yes. So in the midst of all of this, God decides to come and reveal himself. Mind ezek közepette Isten úgy döntött, hogy eljön és kijelenti magát. And we read in John 1 verse 1, the word, the logic, the mind of God that was in the beginning. A János evangélium első részében azt mondja, hogy ugye az ige, Istennek a gondolata volt kezdetben. In verse 14 it says, this word became flesh. 14-es vers azt mondja, hogy ez az ige testé lett, hussá lett szó szerint. That is so radical. That is so unexpected for people that thinks God does not care and God is so far and God doesn't even know of my trouble. God comes and he says, you've misunderstood me. Tehát ez teljesen felfoghatatlan volt, hogy elmondta ugyanazt, hogy az az Isten, aki kiszámíthatatlan, távoli, egyszer csak megjelenik és kijelenti saját magát. God, it doesn't even say God becomes man, it says God becomes flesh. Nem azt mondja, hogy az Isten ember lett, hanem az, hogy az Isten hús lett. You see, flesh was the domain of conflict. Flesh was the domain of pain. And it's flesh that God becomes. A hús volt a harcnak a területe, a fájdalomnak a területe, és Isten ebbe a húsba lett, hússá lett. God comes to reveal that your pain and your problems and your conflict is something that he identifies with, something that he understands. Ez azt mondja, hogy a te bajod, betegséged, problémád, ez olyan, amivel ő teljesen azonosítja magát, teljesen azzá válik. In becoming flesh, he reveals that the life of God is so radical. This resurrection life in Christ is so powerful that it can enter into your battle. It can enter into your problem and into your pain and still remain at peace. Ez azt jelenti, hogy az Istennek az élete az annyira radikális, hogy miközben belép a te betegségedbe, a problémáidba, meg minden bajodba, akkor when he enters, He can enter into your pain, into your problem, but this life is so powerful that it still remains at de peace. olyan erőteljes ez az élet, hogy továbbra is teljesen érintetlenül békesség marad. He reveals that God is not someone distant, trying to protect himself and his peace from your problems. Igen, tehát nem olyan Isten jelent ki, aki valahogy távol van és megvédi magát a te problémáitól és ilyen távolságot tart. No, this is a God that enters your humanity, your being, and he reveals that God has made up his mind that he does not want to be God by himself. He wants to be God with you, for you, and in you. Yes. A végén kezdem. Tehát Isten belép ebbe a te valóba, és teljesen érted, meg veled lesz
benned lesz. És ez nem egy ilyen átmeneti állapot, hanem ezt ő teljesen így gondolja. He comes to reveal that that Emmanuel, God with us, is his name. Tehát az Immanuel, Isten velünk van, ez az ő neve. God is not distant and unknowable. He's come into our dimension of time and space to make himself known. Isten nem távol van és nem ismeretlen, hanem teljesen a mi dimenziónkba bejött, az időbe meg a térbe. And the most accurate translation of God's mind happened when his mind became flesh. Tehát a legpontosabb fordítása Isten gondolatának, Isten gondolkozásának az, hogy az ige hússá lett. And in Jesus he comes to demonstrate that there might be stuff that you misunderstood in the scriptures, but in my person I'm going to demonstrate what I meant. Tehát Jézus azt mutatta meg, hogy lehet, hogy neked bajod van azzal, hogy hogyan értelmezed a Bibliát. De én azért jöttem el, hogy megmutassam, hogy én bennem, ahogy engem nézel, meg tudod érteni az igét. God reveals himself, and what he surprises us with is not how different or how other he is, but when he reveals himself, he surprises us with how much like us he is. Tehát meglep bennünket, amikor kijelenti magát, az nem az, hogy mennyire más, mennyire különböző tőlünk, hanem pont azzal lep meg bennünket, hogy mennyire hasonlít hozzánk, mennyire olyan, mint mi vagyunk. You see, God's original idea in Genesis 1:26, when he said, "Let us make man in our image and likeness," is still his idea. Tehát Isten eredeti elképzelése, amit az 1 Mózes 1:26-ban mond, hogy teremtsünk embert a mi képünkre és hasonlatosságunkra, ez még mindig Istennek az eredeti elképzelése. God never gave up on that dream. Isten soha nem adta fel ezt az álmát. God's dream is to see himself in human form in you. Istennek az álma az, hogy ő lássa magát te benned, ilyen emberi formában. God's dream is to see himself reflected in you. Tehát Istennek az az álma, hogy ő lássa magát visszatükröződni benned. And Jesus comes to remind us of God's original idea. És Jézus azért jött, hogy emlékeztessen bennünket Istennek az eredeti elképzelését. He comes to again awaken us and say the very life of God is what sparked the existence of man. Tehát ő azért jött, hogy meggyújtsa, megvilágítsa ezt Istennek ezt az eredeti elképzelését bennünk. And you know, darkness might have dimmed it, the wicked one might have twisted it, but the image and likeness of God in man was never completely destroyed. Tehát lehet, hogy a sötétség meg a gonoszság az ezt az eredetit így eltorzította, elfette, de soha nem tudta tönkretenni, eltüntetni Istennek a képét és a hasonlatosságát. See, there was something in fallen humanity that was very valuable to God. Valami a bukott emberiségben nagyon-nagyon értékes volt Isten számára. If fallen humanity had no value, God would just destroy it and start over. Hogyha a bukott emberiségben nem lett volna semmi érték, akkor Isten csak fogta volna, eltörli őket és újra kezdi az egészet. But God sees a value in fallen humanity that is worth pursuing. De Isten látott a bukott emberiségben olyan értéket, ami őt meggyőzte, meg ment ezért, meg akarta You menni. see, the lost son was still a son. Az elveszett fiú még mindig fiú volt attól, hogy elveszett. The lost coin retained its value. Az elveszett pénz nem vesztette, megtartotta, megőrizte az értékét. The lost sheep was still a sheep. Az elveszett bárány még mindig bárány volt. You see, you cannot be lost unless you belong. Amen. Lehetetlenség, hogy elveszett lennél, anélkül, hogy valahova tartoznál. And so in John 1 again it says he came to his own. A János evangélium azt mondja, hogy ő eljött az övéihez, az övéi közé. You know, the Old Testament gives us such beautiful pictures of our Redeemer.
Az Ószövetség nagyon szép képet ad a megváltóról. One of the pictures it gives us is of the kinsman redeemer, or the redeemer that's related. Igen, tehát az egyik nagyon szép kép, amit úgy hívnak, hogy a rokoni megváltás, tehát egy olyan, hogy valakihez, akivel kapcsolatban van. Tudjátok, van az Ószövetségben, hogy a rokon tudja kiváltani. This picture says that if a person got into terrible trouble where they had to sell everything they have, even sell themselves, then if somebody is related to me, he's got the first right to come and purchase me or redeem me out of this desperate situation. Tehát abban a helyzetben, a Ószövetségben arról van szó, hogy ha valaki nagyon problémás, nehéz helyzetbe kerül, el kellett adnia vala dolgait, vagy akár saját magát, akkor valaki, aki bizonyítottan közel áll hozzá, tehát rokona volt, ő neki joga volt ahhoz, hogy kifizesse azt az adósságot, vagy akár ő magát kiváltsa ebből az adósságból. And what the kinsman, this relation will do is he will come and he will make my cause his own. Tehát ez a rokoni kapcsolat által ő azt tehette, hogy a te ügyedet, a te problémádat a sajátjávé tette. Now notice this, the Redeemer doesn't become related to the one he redeems after he redeemed him. Tehát a megváltó nem miután megváltotta valakit, utána kerül vele kapcsolatba. He doesn't become related to the person he redeems after the person accepts his redemption. Tehát nem miután az a személy elfogadta ennek a rokonnak a megváltását, nem utána kerül kapcsolatba ezzel a megváltóval. The only reason that he's allowed to redeem me is because he is related. Tehát az egyetlen ok, ami miatt ez a valaki képes arra, vagy felhatalmazott, hogy megmentse őt, az, hogy ő rokoni kapcsolatban van vele. And God comes in the person of Jesus Christ as mankind's relation. Tehát Isten Jézus Krisztusnak a személyében úgy jött el, mint aki az emberiséggel kapcsolatban van. He demonstrates his relationship with us by becoming flesh and blood like us. Tehát ő azzal mutatta be az ő kapcsolatát az emberiséggel, ezt a rokoni kapcsolatát, hogy testé és vérré lett, hússá lett. And he makes our cause his own. És ő a mi ügyünket, a mi problémáinkat a sajátjává tette ezáltal. You see, for many years man tried to overcome and to win the battles in himself, in his own power. És évszázadokon keresztül az emberiség, vagy az ember megpróbált a saját maga erejéből, elképzeléséből küzdeni, meg győzni ebben a háborúban, ami zajlik be. God gave the religious system, the sacrificial system, the laws, all the opportunity it needed to prove itself. Tehát Isten adta az összes ilyen vallási rendszer, törvény, stb. Azért, hogy az embernek, hogy ez bizonyítsa. But it failed. Man still did not encounter God face to face. De az emberiség elbukott ebben, miközben ezeket gyakorolt, hogy az ember képtelen volt megoldani ezeket a problémáit. So he comes himself in the person of Christ. God becomes man. Jesus is 100% God and 100% man. Yes. Tehát Isten eljött emberként, és miközben 100%-osan Isten volt, 100%-osan ember lett. In Jesus, there is no distance between God and man. Jézusban nincs távolság az Isten és az ember között. In Jesus, God and man meets face to face. Jézus Krisztusban Isten és az ember szemtől szembe találkozik. What they thought through their interpretation of the scripture is impossible. He comes and does the impossible. Tehát amit korábban ők a zsidók a Biblia értelmezésük alapján gondoltak, az alapján lehetetlenség volt az, hogy Jézus eljöjjön és megmutassa magát, vagy az Isten megjelenítse magát. See, John 1 verse 18 says that no one has seen
or knows the Father. A János 18 azt mondja, hogy senki nem látja, nem ismeri Isten. This is an incredible statement, because in Matthew 11:27, I think as well, Jesus says, no one knows the Father. Ez egy nagyon döbbenetes kijelentés, mert a Máté 11:17-ben azt mondja Jézus, hogy senki nem ismeri az Atyát. Do you see what he's saying? Thousands of years of diligent study, thousands of years of religious sacrifice, thousands of years of all our effort to know him. And he says, no one knows the Father. Ezt biztos értettétek, tehát sok ezer év mindenféle gyakorlat, próbálkozás, amit az emberiség csinált, és akkor... It's not so good for the priests, they can lose their job. Igen, és akkor jön Jézus és azt mondja, hogy nem ismeritek az Istent. És mondja a Flóri, hogy ez nem jó ezt mondani, mert a papoknak nem lesz munkája. And John 1:18 again, he says, hello. Most mégiscsak megtörtént. So we were in Matthew 27 and in John 1 verse 18, where Jesus basically says, after all these years of religion and effort, there's no one who knows the Father. Tehát az előző Máté igében, illetve a János Evangélium 1:18-ban mondja, hogy senki nem ismeri az Atyát. But John 1 verse 18 says, for this very purpose, the uniquely born Son of God has come, who's in the bosom of the Father. He has come to make him known, to interpret him, to reveal him. És emiatt, hogy senki nem ismeri az Atyát, emiatt az egyszülött fiú, aki az Atya keblén van, ő jött el azért, hogy kijelentse nekünk az Atyát. You see, Jesus didn't come to begin another religion. Hát Jézus nem azért jött, hogy elkezdjen egy másik vallást. Jesus didn't come to begin another set of rules and a different way to discipline life. Jézus nem azért jött, hogy egy másik fajta szabályrendszert hozzon be, ami egy másfajta fegyelmezettséget hoz be az életünkbe. He comes to reveal the Father and your place in his bosom. Tehát azért jött, hogy kijelentse az Atyát, hogy meglássuk az Atyát, és meglássuk a helyünket az ő keblében. See, at one stage Jesus waited until the last day of their great feast. I think it was the Feast of the Tabernacles. Igen, tehát az egyik nap, tudjátok, amikor az a nagy ünnepnek az utolsó napján. And on the last day, the day in which religion had all its opportunity to satisfy them. Tehát amikor tehát ennek az egész vallási rendezvénynek az utolsó napja, amikor ez a vallásnak minden lehetősége megvolt arra, hogy megelégítsék az embereket. It says, whoever is hungry, whoever is thirsty, come to me. Akkor azt mondta, hogy ha valaki szomjas köztetek, akkor jöjjön én hozzá. You see, what religion can never give you, Christ can. Amit a vallás nem tud adni neked, azt Krisztus tudja. What all your self-effort to try and please God can never do, Christ can. Az összes saját próbálkozásod, amit nem tud elérni, ezt Krisztus tudja You adni. see, religion thrives on the fact that it must keep you hungry and keep you thirsty, so that you come back week after week for another drink. Mondott egy szó, de nem tudom mi az, de az a lényeg, hogy a vallás az mindent megtesz azért, hogy téged éhesen és szomjasan hagyjon, hogy újra és újra, hétről hétre visszagyere. Jesus says, Because the priests need the job. Jesus says, the water that I will give you, go read in John 4, he says, the water that I will give you will become a spring of living water within you, and you will never thirst again.
Tehát a János 4-ben azt mondja Jézus, hogy az a víz, amit én adok nektek, az élő víznek a folyamai lesznek benned, belőle ömlenek, és soha többé nem leszel szomjas. Jesus doesn't come to keep you thirsty and hungry. He comes to satisfy. Jézus nem azért jött, hogy téged éhesen és szomjasan tartson, hanem azért jött, hogy megelégítsen To téged. fulfill you. Hogy feltöltsön, betöltsön téged. I made a statement the other day that got a few religious people very upset. Tehát egyik nap mondtam valamit, amit néhány vallásos ember nagyon megharagudott emiatt. No, we don't want to cause unnecessary offense, but sometimes it's necessary. Tehát nem az a célunk, hogy ilyen szükségtelen megbotránkozást okozunk, de néha történik ilyen, vagy csinálunk ilyen. And I just said, you know, if you are spiritually hungry and thirsty, it is because what you are currently believing is not working. Tehát, hogyha te szellemileg éhes és szomjas vagy, ez azt jelenti, hogy az, amit te hiszel jelen pillanatban, az nem működik. Jesus said, he who drinks of the water that I give will never thirst. Jézus azt mondja, hogy olyan vizet ad nekünk, ami oltja a szomjat, tehát nem leszel szomjas többet. Now, of course it's good when you come to Christ to be hungry and thirsty for him. Tehát az természetes, hogy jó az, amikor jössz Krisztushoz, mert éhes és szomjas vagy. But after years and years of coming to what you think coming to Christ, if after years you are still thirsty and hungry, it's because you're not actually coming to Christ. You're coming to something else. De csak So if lefordítom. you every morning look for teaching on the internet and you're teaching, you have a problem. De hogyha évről és tehát évek múlva is jössz Krisztushoz, akiről azt gondolod, hogy Krisztus, és még mindig szomjas vagy, akkor az nem Krisztus. He comes to introduce us to a source of life within us that overflows. Tehát azért jött, hogy bemutassa nekünk azt a forrás, az élővíznek a forrását, ami bennünk van, ami ömlik belőle. He comes to reveal that the basis of the life that he gives is not the life of constant battle and constant struggle, but the life that overcomes. Tehát azért jött, hogy bemutassa, hogy az az élet, ami bennünk van, azért nem egy folyamatos háború meg harc, hanem az az élet, ami az utolsó szót elfelejtettem. The life that overcomes. Igen, tehát az az élet, ami győzedelmes élet, ami mindent legyőzött, ami bennünk van. You know, sometimes in our charismatic thinking, we thought that the Christian life is a life where we avoid all the problems, avoid all the struggles, avoid all the lack. Tehát mi sokszor ilyen karizmatikus gondolkozásban azt gondoljuk, hogy a keresztény életnek a lényege az, hogy mi távol tartsuk magunkat mindenféle szükségtől, hiánytól, problémától, bajtól. I want to read you quickly in 2 Corinthians 4. A 2 Korintus 4-et szeretném olvasni. I'm so glad that Paul doesn't just give us a philosophy about God. Nagyon jó az, hogy Isten nem csak egy filozófiát adott nekünk Istenről, vagy Pál nem csak egy But filozófiát. he lived a life that demonstrated what he understood. De Pál egy olyan életet élt, ami bemutatta azt, amit ő megértett már. And from 7 he says, we have this treasure within these earthen vessels. Tehát a 7-es versben, ugye a 2 Korintus 4:2 azt mondja, ez a kincsünk pedig cserépedényekben van. I'm just going to go to verse 8. He said, we are hard pressed on every side, but we are not crushed. A 8-as versre ugrunk, az angol fordítom, a magyar nem így írja, azt mondja, hogy de mi mondjuk nagyon nyomorgattatunk, vagy szorítatunk, de nem töretünk össze. We are perplexed, but not in despair. Also verse 8, the last part. Maybe just read verse 8 and 9. Ja, hát kétségeskedünk, de nem esünk kétségbe. Tehát gyötörnek a kétségek, de mégsem leszünk benne. You see, Paul demonstrates that this life is not a life of avoiding the pressure, avoiding the pain. Tehát Pál bemutatja, hogy ez az élet nem olyan, hogy a nyomástól, vagy a fájdalomtól hogyan tudod távol tartani magadat, But it's a life that's victorious
and at peace in the midst of anything that happens. De ez az élet, ez egy győzedelmes élet, és egy ilyen békességesen cselekszik minden körülmények között, ami van körülötte. See, resurrection life is not a life that avoids the problems. It's a life that can even face death and rise victorious. A feltámadott élet az nem olyan élet, ami távol akarja tartani magát a problémáktól, de egy olyan élet, amely még ha a halállal is néz szembe, akkor is győzedelmesen támad fel ebből, vagy jön ki belőle. You know, when they build a big ship, they build it with the worst conditions in mind. When they build a big ship, a big boat. Ja, igen, amikor egy nagy hajót felépítettek. Noé. Hogy? Noé. Ja, Noé. They build it with the storms and the bad conditions at the sea in mind. So they build it with the strength to face the biggest storm. Igen, tehát olyan hajót, nem feltétlenül Noé, de olyan hajót építettek, amikor hajót építettek, hogy amit elképzeltek, hogy a lehető legnagyobb vihart is kibírja. And when God designed your life, He didn't design something fragile that can easily be broken. Tehát amikor Isten eltervezte a te életedet, akkor nem valami kis törékeny izét meggondolta, hogy ilyen könnyen tönkre megy. He designed a life that can face the biggest enemy and come out victorious. Hanem ő olyan életet tervezett, ami a legnagyobb ellenséggel is szembe tud nézni, és abból dicsőségesen, győzedelmesen kerül ki. In the John's 11, we've got the story of Lazarus, who was a very good friend of Jesus. He became sick, and they called him and said, Lord, come and heal him. Tehát a János 11-ben ugye Lázárról olvasunk, aki nagyon jó barátja volt Jézusnak, és beteg lett, és hívták, hogy gyógyítsa meg. And he said, no, I'll stay here. És mondta, hogy nem, én maradok. And in any case, he waits so long that Lazarus dies. És hát az történt ugye, hogy túl sokáig maradt, és Lázár meghalt. And so in verse 17, he says, when Jesus came, he found that he had already been in the tomb for 4 days. Verse 17, 11, 17. Tehát a 17-esben van, hogy elment Jézus, és úgy találta, hogy az már 4 napja a sírban volt. And verse 20, when Martha, as soon as she heard that Jesus was coming, went out to meet him, but Mary stayed in the house. 20-as pedig mondja, hogy Márta azért, amit hallja, hogy Jézus jön, elébe ment, Mária pedig otthon ült. Verse 21, and Martha said to Jesus, Lord, if only you had been here, my brother would not have died. És a 21-esben Márta mondja Jézusnak, Uram, ha itt lettél volna, nem halt volna meg a testvére. You see, sometimes we underestimate the power of God, and we think that He missed the opportunity to do something in our lives. Tehát néha mi alábecsüljük Istennek az erejét, és azt gondoljuk, hogy Isten elszalasztotta a lehetőséget arra, hogy a mi életünkbe cselekedjen, vagy beavatkozzon. God, if only you were showed up earlier, we would have avoided this. Hogy ha csak korábban itt lettél volna, vagy itt kellett volna, hogy legyél, akkor meg tudtál volna ettől menteni, vagy távol tartani ettől a nyavaját. But no matter what your situation is, it's never too late for God. De teljesen mindegy, milyen a helyzeted, az soha nem késő Isten. And He says, your brother will rise again. He said to Martha, your brother will rise again. Igen. És utána mondja neki, hogy a te testvéred feltámad, a 23-asban. Verse 24, Martha said to him, I know that he will rise in the resurrection at the last day. És mondja 24-re Márta, tudom, hogy feltámad a feltámadáskor, az utolsó napon. You see, so often we have postponed resurrection life to something way out there in the future. Tehát nagyon gyakran mi ezt a feltámadott életet ilyen a messzi, távoli jövőbe helyezzük el. You think resurrection life is something that I'm going to get once I've died, I'll be resurrected and live with God. Ugye azt gondoljuk sokszor, hogy ez a feltámadott élet az, amikor én majd egyszer meghalok, aztán majd feltámadok valamikor messze. But Jesus reveals that resurrection life is much more than a future event.
De Jézus azt mondja, hogy a feltámadott élet az jóval több annál, mint valami jövőbeni esemény. Resurrection life is a victorious, overcoming life in the present. A feltámadott élet az egy győzelmes, overcoming az ugyanaz, győzelmes élet ebben a pillanatban. He says, I am the resurrection and the life. Mert azt mondta Jézus, hogy én vagyok a feltámadás és az élet. I am the resurrection. I am. It's not a future event. I am resurrection and life. Azt mondja, hogy én vagyok. És ez az, hogy én vagyok, ez azt jelenti, hogy ez most van. Ez nem egy jövőbeni időben levő dolog. Én vagyok most a feltámadás és az élet. And then in verse, saw weeping, Jesus wept. In verse 37, the Jews said, could not this man who opened the eyes of the blind prevent this man from dying? A 37-esben aztán némelyek mondják zsidók, hogy nem megtehette volna, aki a vak szemét megnyitotta, hogy ez ne halljon meg, tehát hogy ott úgy írják, hogy nem előzhette volna meg az ő halálát. You notice God often guides us and directs us to prevent unnecessary trouble. Tehát Isten gyakran ugye vezet bennünket különböző módon azért, hogy ő megőrizze bennünket, vagy megóvjon bennünket szükségtelen dolgoktól. But every now and then we face a situation that wasn't prevented. It happened. De ugye megtörténik az, hogy egyszer csak ott van egy történet, vagy egy helyzet, amitől nem lettünk megóvva, egyszerűen csak megtörténik az a dolog. And we often ask the same question. We say, God, you opened the eyes of the blind. You did this. Could you not prevent this thing from happening? És ilyenkor azt gondoljuk, hogy Uram, de hát te meg tudtad csinálni ezt, a vakszemét meg tudtad nyitni, nem tudtad volna ezt is eltávolítani tőlünk, vagy megoldani ezt a helyzetet is? It's never too late for God. Soha nem késő Isten. He said, take away the stone. Ja, és akkor azt mondta, hogy vegyétek el a követ. They said, oh no, by this time he stinks. De azt mondják neki, hogy már büdös. He said, take it away. Mondta, hogy vegyétek el a követ. And with a loud voice he shouted, Lazarus, come forth. És akkor ilyen kiáltva mondja, hogy Lázár, gyere ki. And he came. És kijött. Resurrected. Feltámadt. No matter what your situation, if it's beyond human hope, if there's no natural way possible of you thinking that God can save this situation, it is never too late for God. Teljesen mindegy, hogy milyen a szituáció, hogy ez túl van minden emberi elgondoláson, hogy mi lenne a lehetséges. Egyszerűen ez Istennek semmi sem lehetetlen, és meg tudja oldani azt a helyzetet. Resurrection life is a life that's at peace and at rest with God, no matter what situation you face. A feltámadott élet az egy olyan élet, ami teljes békességben, teljes nyugalomban az Istenben úgy cselekszik. In Philippians 4, verse 12 and 13, Paul says, I've learned a secret. A Filippi 4:13-ban, úgy mondja Pál, hogy megtanultam egy titkot. You know, sometimes we think that, oh, Paul wrote such inspiring letters. Maybe he lived in a monastery up in a beautiful mountain where he could meditate on God's word the whole day and then write the most beautiful letters. Tehát amikor olvasok Pálnak a csodálatos leveleit, azt gondolhatnánk, hogy Pál valami ilyen szép, elvonult, kolostorban élt, ahol állandóan meditál az igén és az Úron gondolkozott, és akkor csak így írt ezeket a szép dolgokat. No, sometimes Paul was bleeding with shackles on his hand. Tehát néha Pál ugye vérzett és meg volt bilincselve. In the book of Timothy, he writes from prison and he says, I might be bound, but this message is not bound. Tehát a Timóteusnak írja a börtönből, hogy azt írja, hogy én lehet, hogy bilincsbe vagyok verve, lehet, hogy meg vagyok kötözve, de ez az üzenet, ez nincsen. You see, Paul discovered a reality that was bigger
than the chains on his arms. Pál az felfedezte azt a valóságot, ami nagyobb volt annál, mint amit a láncok mutattak neki. Paul discovered the reality bigger than the fact that he was sitting in prison. Tehát Paul felfedezte azt a valóságot, ami nagyobb volt annál, hogy ő bennült egy börtönben. You see, when they started singing in the prison, was it Peter and John that was put in prison and they started singing songs? Ugye egy másik helyen, ahol elkezdtek énekelni, azt mondja, hogy a Péter és a John volt ott, de lehet, hogy a Pál volt meg a Silás. And they were in prison, they started singing songs and the doors opened and God let them out. És akkor énekeltek, és kinyílt az ajtó, és akkor kimentek. They weren't singing because they remembered a teaching that they heard at the church, 3 steps to get out of jail. Tehát ő azért énekeltek, mert emlékeztek arra a tanításra, amit a gyülekezetben tanultak, hogy 3 lépés, ahogy a börtönből ki tud szabadulni. Step 1, meditate on the word. Az első lépés, gondolkozzál az igén. Step 2, sing, smile and praise the Lord. A második lépés, hogy énekeljél és mosolyogjál az Úrnak. Step 3, rebuke the devil and tell the doors to open. A 3-as lépés pedig dorgáld meg az ördögöt és mondd az ajtónak, hogy nyíljon meg. These guys didn't even know that they were going to get out of prison. They were genuinely so overwhelmed with a bigger reality that in the midst of this prison, God is with us. Yes. Tehát azt se tudták, hogy ki fognak-e jönni egyáltalán a börtönből. Egyszerűen csak el voltak árasztva ezzel a valósággal, hogy Isten velünk van itt, és csak dicsérték az Urat. They weren't singing to open the doors. They were singing because of gratitude. Tehát nem azért énekeltek, hogy az ajtók kinyíljanak, hanem egyszerűen csak a hála, ami a szívükben volt Isten felé, amiatt dicsérték. Their praise was genuine. Tehát az ő dicséretük ilyen eredeti volt, igazi. Glory, resurrection life. Dicsőség az Úrnak, feltámadott élet. Can face any situation. Mindenféle helyzettel szembe tud nézni. We spoke this afternoon about the lady Madame Guyon who lived in France in the 1700s. Délután beszéltünk egy hölgyről, Madame Guyon hívták, aki valamikor régen Franciaországban élt. Now, as a young girl of 16 years old, she has already gone through many years where she sought God in every way she knew how to seek Him. Tehát 16 éves koráig azt kereste, hogy hogyan tudja Istent szolgálni. She went to every mass, because it was only Catholic church in that area. She went to every mass, to every rosary prayer. She did everything she knew to do to try and find the connection with God. Tehát mindenen keresztül ment, amit abban az időben a katolikus egyházban meg lehetett csinálni, hogy a rózsafüzér, mise, ilyen, hogy megtalálja Istent, hogy kapcsolatba kerüljön. And at the age of 16, she was completely despondent, and she sat out of on the side of the road one day, just ready to give up. She thought she's just lost, she's not chosen. Tehát 16 éves korára oda jutott, hogy arra jött rá, ott állt az úton, hogy ő elveszett. Tehát ő ezt nem tudja megcsinálni, nem találja Istent. A very wise old priest came and sat next to her and said, "What's the problem?" És akkor egy nagyon bölcs öreg pap oda jött hozzá, és megkérdezte tőle, hogy mi a probléma. She told him a story, and he said, "You will never find what you're looking for if you search for it outside of yourself." És azt mondta neki, hogy soha nem találod meg azt, amit keresel, hogyha ezt magadon kívülre helyezed. What you are searching for is not outside of you, it's inside. Amit keresel, az nem rajtad kívül van, hanem az benned. And that day she went home and she focused her prayer and she said, "God, are you here already?" And her life dynamically changed. És ettől az egy gondolattól hazament, és imádkozott, és ezzel ledöbbent, mondta az Úrnak, hogy Uram, te akkor itt vagy bennem, és ez teljesen megváltoztatta. And her life became such a testimony of intimacy with God that even the kings wanted to get advice from her. The King of France and the bishops and everyone started conversing with her. Tehát és annyira megváltozott az élete, hogy abban a korban a különböző királyok, meg ilyen püspökök kértek tőle tanácsot. But eventually she offended them because she said, "It's not your study or your position or your anything that brings you close to God.
brings you closer to Ja, God. tehát de utána őt megtámadták amiatt, hogy azt mondta, hogy nem az, hogy mennyire tanultok, meg tanulmányozzátok az igét, ez nem visz közelebb bennetek. It's got nothing to do with your education or your mental ability. Tehát semmi nem számít a képzettségetek, vagy az elmebeli In képességek. fact, there was lots of illiteracy in those days. People that couldn't read or write. Illiteracy. Ja, igen, analfabét írástudata, tehát nagyon sok volt az írástudata az időben. And the one letter I so enjoyed, she starts writing and she says, I'm writing to those of you who cannot read. És akkor elkezdett írni, és azt mondja az André, hogy ez nagyon megérintette őt, azt mondta az a Madame Guyon, hogy nektek írok, akik nem tudtok olvasni. Discover Christ within you and read Him. Hogy fedezzétek fel Krisztust magatokban, és őt olvassátok. Awesome. Now, isn't that Paul's testimony in Galatians 1 verse 15? He says, I was so zealous for my traditions, but when it pleased God to reveal His Son in me. Tehát a Galata 15-ben mondja Pál, ugye, hogy nagyon ilyen buzgón üldözte a keresztényeket, és azt mondta, de amikor Istennek tetszett, hogy kijelentse a fiát én bennem. So what Madame Guyon, eventually they threw her into a dungeon, and she wrote the following poem. Tehát és akkor ez a Madame Guyon végül beletették egy tömlőcbe, és írt egy költeményt, egy verset. She says, those who threw me here do not know that there is one who can come through stone and bars of steel. Tehát azt mondta, hogy azok, akik ti nem vagytok itt velem, a köveken, meg a vason keresztül jön valaki. Nem tudjátok ti, akik ide tettetek be engem, hogy az, akivel vagyok, még kövön és vason keresztül is tud. And she said, so the very walls have become precious or dear to me because He is here. Azt mondja, hogy ezeknek a törlőcnek a falai olyan gyönyörűek, kedvesek lettek a számomra, mivel ő itt van velem. You see, you were designed to know the Father. Arra vagy lettél teremtve, hogy ismerjed az Atyát. Jesus comes and He says, I come to reveal the Father. Jézus azt mondta, hogy azért jöttem, hogy kijelentsem, megmutassam az Atyát. 1 John 5 verse 20 says that for this purpose the Son of God came. Tehát a János 5:20 azt mondja, hogy a cél, ami miatt Jézus jött, To give us understanding. az 1 János levél azért azt mondja, hogy azért jött, hogy megértést adjon, értelmet adjon nekünk arra, That we may know hogy mi tudjuk, what all the religious effort for thousands of years never knew. You can know. hogy amit az évezredeken keresztül a vallásos erőfeszítések nem tudtak, azt te tudjad, nem tudtak elérni, azt te tudjad. It says to understand the one who is true, and we are in Him who is true. Hogy megismerjed őt, vagy tudjad, megismered őt, aki igaz, és megismered azt, hogy mi ő benne vagyunk, aki igaz. You see, when God reveals Himself to you, He doesn't reveal Himself as someone who is apart from you. Tehát amikor Isten, Jézus kijelenti magát, akkor nem úgy jelenti ki magát, mint valaki, aki tőle távol van, vagy el van választva tőle. When you meet Christ Jesus, you meet yourself for the first time. Amikor te először találkozol Jézussal, az az első alkalom, hogy magaddal is találkozol. God doesn't just reveal Himself apart from you to brag and say, look how good I am, and how bad you are. Tehát Isten nem úgy jelenti ki magát, ez az párt, ez valahogy úgy, hogy mindig veled együtt. Tehát nem úgy, hogy csak jön és megmutatja, nézni, micsoda fantasztikus vagy, te meg milyen bűnös vagy. Jesus didn't come to show off, Tehát, to perform. tehát nem azért jött, hogy csak úgy megjelenjen, és akkor ilyen megmutassa magát. Felvágjon, igen, és akkor ilyen előadja magát. He came to reveal your true identity.
Azért jött, hogy kijelentse a te igazi, eredeti identitásodat vagy valódat. When he reveals himself, you suddenly see yourself as well. Amikor ő kijelenti önmagát, abban a pillanatban te felismered, megismered magad. That's why Paul, when he starts telling us what happened, when that bright light shined in his face and blinded him for 3 days. Tehát amikor a Pál arról beszél, hogy mi történt, ugye, amikor ez a hatalmas világosság megjelent neki és megvakult 3 napra, He starts writing in Corinthians 4 verse 6 and he says, the gospel, he says, just like God shone out of darkness, he shone into our hearts, so that we may know the glory of God in the face of Christ Jesus. yes. A 1 Korintus, vagy a 2 Corinthians 4:6-ban azt mondja Pál, hogy az Istennek a világossága az úgy megvilágítja az embernek a bensejét, hogy az ember látja ezt a dicsőséges világosságot, ami az Istennek a képe, az Istennek az arcát. 2 Corinthians 4:6. Yes. So what Paul saw in that moment when he was blinded was the face of Christ. Amit Pál látott, miközben ő megvakult, látta Krisztusnak az arcát. But when he started looking intently into the face of Christ, he started noticing something. Tehát amikor Pál elkezdte ezt figyelni, elkezdte nézni Krisztusnak az arcát, akkor valamit észrevett. He started realizing there's something very familiar about what I'm seeing. Tehát azt mondta, hogy ebben valami ismerős, valami, amit én ismerek abban, amit látok. And in 2 Corinthians 3 verse 18, he gives us the insight. He says, we behold him as in a mirror. És a 2 Korintus 3:18-ban adja meg ezt az insightot, ezt hozták a marketingben, ezt a betekintést, hogy amikor nézzük őt, akkor úgy nézzük, mint egy tükröt. You see, when you see him accurately, you don't just see him, you see yourself. Azt mondja, amikor őt nézed pontosan, akkor nem csak őt látod, hanem meglátod magadat is. James 1 verse 23 says that whenever this word is preached, it is like a man who beholds the face of his birth as in a mirror. A Jakab 1:23 azt mondja, bármikor, amikor az igét prédikálják, az olyan, mint amikor egy ember nézi magát a tükörben. You see, when God designed you, when he first thought about you, it was before the dinosaurs walked this earth. Tehát az ige azt mondja, hogy mielőtt, amikor Isten téged gondolt